Egy 5 gyermekes édesanyja álma olyan szociális intézmény volt, ahol nem csak a fizikai szükségben nyújtanak támogatást a rászorulóknak. Küldetése egy missziós közösségben bontakozott ki, így lelki alapokra épülhetett a Csak Egyet szolgálat nappali melegedője. Olyan hely született általuk, ahova a hajléktalanként érkezőknek nem csak kenyér jár, hanem törődés, lelkitámasz és reális esély egy új életre. Ebben az Izabella utcai pincében számtalan sors fordult át és vett új irányt az elmúlt évek alatt. Kunszabóné Pataki Anna, a katolikus szolgálat alapító vezetője személyesen vesz részt a napi feladatokban. Mint elmondta, a kezdetekben csak imádkoztak egy-egy szegény emberért közösségükben. Kézzelfogható volt, ahogy elkezdtek szárnyalni azok az emberek, akikért tényleg imádkozott valaki, és fontos volt valakinek. És tulajdonképpen ebből az alapélményből indult ki ez az intézmény, mert csúnyán mondva intézmény, de igazából ez egy szolgálat. Első ránézésre nem sokban tér el a hely más ellátóintézményektől. Azonban, aki kinyújtja a kezét egy jobb életért, azt nem hagyják magára, amíg talpra nem áll. Igenis ő számít és fontos, és megnézzük, hogy ő mit tud esetleg ő magáért tenni. Mert elveszti a motivációját mindenki, aki magáért semmit nem tesz, csak mindent kap. Panni szerint a külső változások csak a belső felépülés után válhatnak maradandóvá. Nagyon sokan visszahullanak, akiknek szuper szociális munkások segítettek talpra állni, viszont valahol az alapok nem alapozottak úgy meg. Ez alatt azt értem, hogy nem hitték el ezek az emberek, hogy érdemes nekik küzdeni magukért. A küzdés pedig az élet maga, László szerint is, aki tanult emberként szellemi munkából szeretne élni. Most egy barátjánál lakik, de nem érzi reménytelennek a helyzetét. Minden értelmes ember perspektívában gondolkodik, tehát valamennyire megjavuljon a anyagi helyzetem. Azt nem mondom, hogy tudok majd 50 millióért lakást vásárolni, mert annyit nincs realitása, de a lehetőségeket ki kell használni. Itt pedig lehetőségben nincs hiány, mindenkire személyesen figyelnek, aki igényli. A szenvedélybetegeknek épp úgy kiutat keresnek, ahogy a pszichiátriai betegséggel küzdőknek vagy a munkanélkülieknek. Tud internetezni, telefonálni, de hogyha azt mondja, hogy igen, kérek segítséget, akkor el tudja mondani a mentálhigiénész szakembernek, hogy mi történt vele, vagy a szociális munkásnak, hogy ő nagyon szeretné, hogyha egy rendesebb szállóra bekerülne, vagy szeretne elhelyezkedni, csináljunk neki e-mail címet, írjunk neki önéletrajzot. A hitéleti és mentálhigiénés alapokon túl konkrét programok keretében is segítséget kérhetnek az ideérkezők. Például segítő szándékú embereket gyűjtenek egy célra fókuszálva. Támogatnak kis összegekkel egy-egy élethelyzetet, egy-egy sorsot, ahol úgy látjuk, hogy most szükség van a segítségre, mert önmaga nem tudja megoldani, mert mondjuk egyedülálló édesanyja bölcsödés gyerekekkel, az édesapa pszichiátriai beteg és nem tud velük lenni, akkor ott örökbe fogadjuk ezt a családot, és keresünk egy támogatói kört nekik. Bár különböző módokon igénylik a segítséget, mégis egy valami közös a rászorulókban. Közös pont az mindig az, hogy nem volt támogatói háttér mögöttük. Nem volt egy olyan család, akik elkapták volna, vagy akik szerették volna mindennek ellenére akkor is, hogyha mondjuk rosszat tett. Tehát ez az elfogadó szeretet hiánya. Olaj Tamás épp egy ilyen élethelyzetbe került 19 évesen, édesapja halála után. Teljesen összeomlottam így lelkileg. Aztán anyámra nem lehetett számítani, mert ő depressziós volt, gyógyszereket szedett, tehát így le volt szedálva egész nap. Nem nagyon lehetett vele kommunikálni. Aztán ő is meghalt, de közben a haverokkal elkezdtünk a környéken lakásokat feltörni, meg vikendházakat. Vele most azon a helyen találkoztunk, ahol 20 évesen a napjai nagy részét töltötte. Egy hajléktalan szálló és az utca.
Mire ide jutott, többször megjárta a börtönt, és teljesen elveszett volt. Nem gondolkoztam rajta, hogy a jövőn, hogy mi lesz. Csak úgy napról napra éltem. Egy dologra gondoltam csak, hogy minden rossz véget ér egyszer, tehát ennek is vége kell, hogy szakadjon egyszer. Pontosan emlékszik arra a napra is, amikor a Csak Egyet megnyitotta kapuit 11 évvel ezelőtt. Akkor ahogy beléptem, már rögtön feltűnt az, hogy sokkal kedvesebben bánnak velünk az ottani dolgozók, mint egyébként más szociális intézményben. Aztán kiderült, hogy keresztények. Tamás hamarosan megkeresztelkedett, és másokat is a változásra bátorít. Az élete teljesen megváltozott. Azt vettem észre a magamon, hogy például másképp gondolkodok, másképp viszonyulok az emberekhez, saját magamhoz is. És rájöttem arra, hogy van értelme az életemnek, tehát hogy én is értékes ember vagyok. Mert azelőtt nem sok értelme volt az életemnek. A lelki megerősödést követően anyagilag is felépült, már 10 éve megbecsülik és szeretik őt a munkahelyén is. Jól is keresek, tehát gyakorlatban nagyon sok. Lelaktam a jogsit, vettem kocsit, tehát ilyenekről álmodni sem mertem régen. Ahhoz képest, hogy amilyen állapotok volt, annyi volt, ami rajtam volt ruha, szóval ahhoz képest nagyon sokat fejlődtem az életem. Anyagilag is, meg mindenhogy, tehát erkölcsileg. Tamás csak egy azok közül, akiket a személyes törődés és a hit kivezetett a reménytelenségből. A melegedő dolgozóinak nagy része egykor maga is vendégként érkezett ide. Rájöttek, hogy ők valakik, és nem segítséget kérő emberek, hanem segítséget adó emberekké váltak, mert rájöttek, hogy van miből adni. Úgyhogy azt hiszem, hogy aki ilyen helyen dolgozik, az csak kap. Kapnak emberi szót és elfogadást, mert itt a szeretet a csere alap és az egyetlen alap, amitől a test és a szív is felmelegszik. Ha valaki egy olyan helyen dolgozik, ahol rászorulókkal van körülvéve, hogy az igazán fontos az emberi kapcsolódás, az emberi szeretett kapcsolatok, és hogy ebből tudnak építkezni aztán az életükben az emberek, és hogy mi úgy hívjuk a mieinket, hogy senki gyermekei. Olyan történet az övék, amelyben nem a nyomornak jutott a főszerep, hanem a lehetőségnek egy teljes életre. Ennek megteremtéséhez pedig folyamatosan várják azoknak a segítőknek a jelentkezését, akik már tudják, hogy semmi sem lehetetlen annak, aki hisz.